No, hát szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Nagyon köszönjük, hogy ilyen korai órán megtiszteltek bennünket a jelenlétetekkel. Többen kérdezték tőlem, hogy jó, agilis vezetés, de mi köze ennek a morfóhoz? Hát körülbelül annyi köze van a morfóhoz, hogy változik a világ, minden változásban van, egyre gyorsabb és nagyon karakteres változásoknak vagyunk kitéve nap mint nap. És én azt gondolom, hogy az elmúlt 5 évben volt egy ilyen hívó szó, nem annyira hívó, tehát hogy volt egy ilyen szó, a válság, ami így nap mint nap valahol megjelent, és találkoztunk vele. Én azt gondolom, hogy egy cég akkor kerül válságba, hogyha nem képes változásokkal reagálni azokra a kihívásokra, amikkel így nap mint nap hirtelen szembe találja magát. Nos, hát és mint Morfo, hogyan kerülünk ebbe? Hát amikor mi egy kommunikációs stratégiát tervezünk, vagy bármilyen kommunikációs helyzetben, azzal szembesülünk, hogy a harmadik kérdésünk már rögtön érinti valahol az üzleti folyamatokat, az üzleti stratégiát, tehát folyamatosan ezzel találkozunk mi magunk is. És hát nem utolsó sorban ugye a kommunikáció és annak az eszközrendszere is ma már olyan, hogy pillanatok alatt lehet rajta változtatni, figyelni kell az visszacsatolásokat, figyelni kell az eredményeket, és gyorsan finom hangolni hozzá az eszközhasználatot. Úgyhogy ezért is örültem annak, hogy találkoztam Kovács Antonnal egy pár hónappal ezelőtt, és hallottam egy előadását is az agilis vezetésről, amit ők maguk a saját cégüknél már gyakorolnak egy ideje, és megkértem, hogy legyen ma a mi vendégünk, és ossza meg ezeket a tapasztalatokat. Szerintem egy nagyon érdekes, és nem utolsó sorban általában szórakoztató előadás is szokott lenni az Antoni, úgyhogy akkor vágjunk is bele. Ki az, aki találkozott már azzal a szóval, hogy agilitás, vagy hallott róla, vagy így meg tudja fogalmazni, hogy mi az, hogy agilitás? Egy. Oké, jó, rendben. Oké. Igazából külföldön, és hogy megnézzük az IT világot belülről, akkor azt látjuk, hogy az agilitás már csapból is folyik. Tehát Magyarországon is egyre több cég szeretne már agilis lenni. Pontosan nem tudják még, hogy mi az, de már mindenki nagyon szeretne agilis lenni. Pontosan még nincs is meg a definíciója, de már beküldözött a hétköznapokba, mert a régi rendszerek úgy érzik, hogy a régi módszerek, a régi rendszerek úgy érzik, hogy már nem működnek megfelelően, valamilyen változásra vágynak. Ha megnézzük a marketing világot, akkor régen az volt a törvény, az volt az alapszabály, hogy a logóhoz nem szabad hozzányúlni, a logóval nem szabad játszadozni. A logó környékén x centivel sem szabad semmit tenni, mert ez kihatással lesz a brandre. Régen, mondjuk, hogyha azt mondom, hogy Marlboro és a Forma 1, akkor mindenkinek valahol az agyába be van égetve az a kis Forma 1-es Marlboro logó, mert annyiszor láttunk, hogy tehát beégett a retinánkban. Régen a Microsoft vagy az Intel 20 évente változtatta meg a logót, és ez így volt rendjén. Minél többször látta meg a fogyasztó, minél többször látta meg egy átlagos ember ezt a logót, annál jobban tudta azonosítani az adott szint vagy a formát az adott brandhez. Amit most csinál a Google, hogyha jobban megnézzük, folyamatosan napi szinten alkalmazkodik az adott pillanathoz, alkalmazkodik az adott ünnephez, vagy bármilyen más eseményhez, ami azon történt, és ezt a logóval teszi. Valamilyen nagyon nagy paradigmaváltozás történt, ami miatt a Google ezt a stratégiát választotta. Ha megnézzük régen a PR-t, akkor ezzel a plakáttal 20-30 éven keresztül lehetett toborozni az amerikai hadseregbe rengeteg katonát, és 6-ot is. Most az amerikai hadsereg napi szinten több poszttal küzd azért, hogy csorogjanak a katonák a hadseregbe. Ismét nem egy nagy tökéletes valamivel sikerül 20-30 évet lefednünk, hanem napi szinten alkalmazkodnunk kell a pillanatnyi hírhez, a pillanatnyi helyzethez, a pillanatnyi hangulathoz, és úgy elérni a céljainkat. Ha megnézzük régen a díszleteket, akkor egy bácsi 2 év alatt megtervezte a színháznak a díszletét, és utána a következő 50 évben ez jó volt. Óriási tervezéssel, nagyon sok energiával, nagyon sok munkával
meg tudta tervezni a díszletet. Ha megnézzük a díszleteket ma, akkor azt látjuk, hogy a díszletnek a szerepe teljesen megváltozott, az adott pillanatnak az alátámasztására használják a díszletet, a háttérszínt, az adott pillanatot még jobban lehessen megfogni, és a következő pillanatban az előző díszlet már nullát ér, semmit sem ér. És ez most rendben is van, azért mert a technológia lehetőséget biztosít nekünk ahhoz, hogy nagyon gyorsan létre tudjuk hozni egy új díszletet. Ezért arra van energia. Nem egy univerzális díszlet, ami az egész előadás alatt elkísér minket, hanem olyan díszleteink vannak, amit csak az adott pillanatra maximálisan rá tud koncentrálni. És ez az az új stratégia, ez az, amit úgy hívják, hogy agilitás. Ez az a fajta alkalmazkodási képesség, amit úgy hívják, hogy agilitás. Ha megnézzük a számítástechnikát, akkor olyan gyorsan jönnek ki az új eszközök, olyan gyorsan jönnek ki az újabb technológiák, hogy mondjuk, ha megnézzük egy nagy telekom cégnek a beszerzési osztályát, nem is tudják értelmesen bevizsgálni az adott készüléket, úgy kell forgalomba helyezni, hogy megbíznak a gyártóban, hogy ez jó lesz. Mert ha elindul a belső egyéves vizsgálat, akkor annak az lesz az eredménye, hogy egy idő már senkinek nem kell az a telefon. A régi hagyományos módszer, a régi hagyományos projektmenedzsment, a régi hagyományos struktúrák nem működnek. Annyira felgyorsult minden körülöttünk, hogy hát igazából csak tákolásra van idő? Vagy össze lehet valamit tákolni? Nem. Ehhez is létezik egy módszertan. Nem egyszerű, de ahhoz, hogy jobban megértsétek a módszertannak a lényegét, a módszertannak a filozófiát, el kell meséljem, hogy én honnan jöttem és hova jutottam el, és az út segítségével fogom tudni nektek jobban bemutatni az agilitást. Az egész 1993-ban kezdődik, amikor valahol Tiszabecs környékén átjöttem a határon, úgyhogy nem nagyon tudtam beszélni magyarul. Mindazt, amit azelőtt tanultam, az mind nullát sem ért. Nulláról kellett mindent megtanulni. Minden poént, minden gesztus, tiszacipő, megtanultam azt, hogy az illat és a szag az nem egy szó, hanem kettő, mert oroszba egy. Ez egy élő példán, egy bálban tanultam meg. Én a szagot ismertem, az illatot nem. És végül is ebből az alaphelyzetből sikerült eljutnunk Londonig, ahol most nyáron a Bloomberg beválasztott minket a Grove Forumban, a Bloomberg Grove Forumban. Egyetlen egy Anglián kívüli vállalkozásként kerültünk be, vagyis 10 vállalkozásból, aki be lett választva, a másik 9 az angol volt. És mi egyetlen egy európai vállalkozásként kerültünk be ebbe a Bloomberg. Ami a kettő között történt, és ami nagyon masszívan kaptam az elmúlt 10x évben, ez a változás. Amikor átjöttem a határon, minden nagy változás volt nekem. Ha bármihez ragaszkodtam, ami az előző életben jó volt, vagy hasznos volt, vagy sikeres volt, pillanatokon belül rájöttem, hogy már semmit sem ér, és nem működik. El tudjátok képzelni, hogy milyen erőszakosan próbáltam elmesélni egy jó orosz viccet, és mondták azt, hogy majd ha poén van, akkor integessek, mert akkor úgy egyszerűbb lesz. Tehát nulláról, semmi sem működött. Mindent újra kellett tanulni, mindent újra kellett figyelni. Mindig, hál' Istennek szerencsés voltam, mert a sors adta nekem azt a lehetőséget, hogy én mondjuk gimnázium osztályba bekerültem, nem a topba kerültem be, mint ahogyan azelőtt megszoktam, hanem ott csücsültem valahol a hátsó padon, az osztályon belüli társadalomnak az alján, és rájöttem, hogy ott is van élet, ott is értelmes emberek vannak. Eddig nem gondoltam volna, hogy ez tényleg így van. Tehát nagyon sok tapasztalatot szereztem, de az egészre egy nagy változás volt jellemző. Nagyon sok pillanat volt, amikor abba akartam hagyni, vagy esetleg vissza akartam, vagy megfordult a fejembe, hogy esetleg vissza kéne menni. Aztán bekerültem az egyetemre, és amit a változásról tanultam, az a projektmenedzsment kapcsán. Tanultunk, hogy márpedig semmilyen változás nem érhet minket, de semmilyen baj nem lehet, hogy az elején nagyon jól megtervezünk, amit szeretnénk megcsinálni, nagyon jól kivitelezünk, majd nagyon jól leteszteljük, és nagyon jól bevezetjük. Igen ám, csak az életben azt láttam, hogy ez picit másképpen van, mert hogy a tervezési fázis végén érkezik be egy változás, akkor éjszakázunk még egyet, túlórázunk egyet, még bele tudjuk gyűrni ezt a változást a tervbe. De ha a kivitelezési fázis végén érkezik egy nagy változás, akkor gyakorlatilag dobhatjuk ki a projektet. Nem működik. Tyson bácsi is azt mondta, hogy mindenkinek van egy remek terve, amíg nem kapja meg az első nagy pofonját. Tehát ez kb.
a hagyományos projektmenedzsment az idáig terjed, hogy amíg nem érkezik meg az első nagy pofon, addig minden tökéletesen működik. Onnantól kezdve művészet, ugye úgy szokták magyarázni ezt a dolgot. A valóság meg ennél még durvább. Tehát a változások azok folyamatosan jönnek. Minden nap érnek minket. Így az informatikai szektorban dolgozó, az informatikán belüli a projekteknek a 90%-a az vagy nem készül el a megadott határidőre, vagy nem készül el abban a szkópban, ami eredetileg az ő funkció, vagy nem működik, tehát funkcionálisan valami problémája van. 90% a projekteknek defektes. Az eredetileg kitűzött határidőbe, szkópból és pénzből nem jön ki, sehogy sem. Ez nem egy jó út. És a probléma még az, hogy nem csak sima változásról beszélünk, hanem folyamatos változásról beszélünk. A saját szektoromban, tehát az IT szektoromban én azt tapasztaltam, hogy nagyon kevés az, hogy mi jók legyünk. Kiválónak kell lennie. Nem elég az, hogy mi gyorsak vagyunk, hanem azonnal kell tudnunk alkalmazni, azonnal kell tudnunk cselekedni. És nem kevés az elégedett ügyfél, hanem a nyeresség, a pénz, az csak lojális ügyfélben van. És hogy lehet ezt a két dolgot összehozni, hogy folyamatos változás, a másik oldalon meg lojális ügyfelek, na erről szeretnék nektek egy picit beszélni. Ezen a képen rajta van a csapatunknak egy része, és egy nagyon kedves ügyfelünk, aki ott valahol mosolyog a közepén. Az egyik szép alkalommal bevándorolt hozzánk, hozott a csapatnak 2 tortát, mert olyan jól sikerült a házi banknak az új felületének a bevezetése, hogy ő úgy érzett, hogy ez egy olyan nagy siker, vagy annyi dicséretet aratott házon belül, hogy úgy érezte, hogy így meg kéne velünk osztani, és így hozott nekünk tortát. Mondjuk ez egy lojalitásnak egy jó jele, hogyha az ügyfél hoz nekünk tortát. Nem csak tőle kaptunk, tehát más ügyfelektől is szoktunk tortát, úgyhogy nem kérjünk, de ugye ezek szerint működik ez a dolog. Lojális ügyfél csak akkor lesz, hogyha nagyon sokáig elégedett. Gondoljuk csak az étteremre. Ha bementünk egy étterembe és egyszer ettünk egy jót, attól még nem leszünk lojálisok az adott étteremhez. Ha 5-ször ettünk jót, 2-szer ettünk rosszat, nem leszünk lojálisak ahhoz az étteremhez. Ha 10-szer ettünk jót, sem leszünk lojálisak az étteremhez. Mitől leszünk lojálisak? Akkor leszünk lojálisak, ha valami probléma történt. Nem ízlett valami. Reklamáltunk. Oda jött a főpincér, vagy oda jött a tulajdonos, és megoldotta nekünk a helyzetet. Na onnantól kezdve érzünk magunkat biztonságban. És onnantól kezdve alakul ki valamilyen érzelmi kötődés az adott étteremhez, na és csak akkor leszünk lojálisak. És hogyha sokáig vagyunk lojálisak, egy idő után leszünk apostolok, tehát viszünk az adott étteremnek a hírét előre, ami a legjobb és a legolcsóbb reklám, hogyha az ügyfelek viszik tovább a hírünket. Nálunk 10x éven keresztül nem volt értékesítés. Nem volt rá szükség. Az ügyfelek, hál' Istennek a banki szektorban sokat vándoroltak, nem az ügyfelek, hanem a banki dolgozók, azok sokat vándoroltak bankok között, és mindig, amikor elmentek egy új bankba, ahol még nem volt a mi termékünk, akkor mondták, hogy ne szórakozz, ti ezzel dolgoztok, hozok én sokkal jobbat. És ők voltak a mi értékesítők, ők tudtak vinni a mi hírünket. Ezt csak úgy tudtunk elérni, hogy folyamatosan nagyon-nagyon elégedettek voltak. Ezt úgy tudtunk elérni, hogy minden egyes pillanatban alkalmazkodtunk hozzá. Mondok egy másik példát. Társ. Milyen társ lenne a legjobb? Hát olyan, aki úgy tud azért alkalmazkodni valamilyen szinten hozzá. És mennyire fogunk ragaszkodni egy olyan társhoz, aki több éven keresztül mindig tudott alkalmazkodni hozzá, és hogyha volt probléma, akkor azt jó meg tudtunk oldani. Hát na, hogy én leszek rá a legbüszkébb, és kézzel-lábbal fogok ragaszkodni hozzá. Egy folyamatosan változó világban azt kell elérnünk, hogy a mi ügyfeleink úgy ragaszkodjanak hozzánk, mint egy jó feleséghez. Gyakorlatilag. Vagy egy jó társhoz. Esélyünk nincsen máskülönben az a sok pályázaton, és nagyon sok bürokrácián, és nem tudom micsodán át vergődnünk, és nyereségesé tenni az üzletet. Esélyünk nincsen. Olyan gyorsan változik minden, hogy ő nem tekint minket társként, nem fog magával vinni, hanem évente, fél évente újra és újra meg fog pályáztatni. Folyamatosan. Tehát, ha megnézzük az agilitás, akkor azt látszik, hogy ez a fajta folyamatosan változó világ, ez nem csak a marketingben, nem csak a PR-ban, nem csak az IT-ban, hanem gyakorlatilag most már a logisztikában is ott van, a beszerzésben is ott van. Tehát mindenhol olyan gyorsan változik minden,
hogy a hagyományos módszerek, a hagyományos könyvek, vagy a hagyományos egyetemi könyvtárnyi tananyag már használhatatlan sajnos ezen a területen. Ha csak az IT területről beszélünk, akkor régen azt gondolták az IT szakértők, hogy változatos az, amit a képen látunk. Mert végül is, hogyha jobban megnézzük, akkor tényleg más-más nyakkendő van az úri embereken, de hogy az ügyfél valójában milyen típusú változatosságra vágyik, ha mondjuk egy IT rendszerről van szó, ez a kép sokkal jobban megmutatja. Tehát ez a fajta szakadék, vagy ez a gap, ami a megvalósítás és az üzleti igény között van, ez kb. Olyan messze van egymástól, mint a két gondolkodásmód. Tehát a női és a férfi gondolat nagyon-nagyon messze van egymástól. Nagyon nehezen lehet összeilleszteni. Ha megnézzük, én nagyon sokat tanultam a feleségemtől az agilitásról, mert gyakorlatilag az agilitásnak minden apró trükkét, amit most hivatalosan agilitás tanfolyamon, vagy agilitás anyag tartalmazza, ő gyakorlatilag ezeknek a technikáknak a 80%-át használja. Például, ugye hogy megnézzük mondjuk a női öltözködés, akkor a női öltözködés ez olyan, mint az agilis világban a termék, hogy sosincs kész, de mindig kész van. Tehát ugye nem lehet azt mondani egy női öltözködésre, hogy nem vagy kész, drágám, de a következő pillanatban rögtön más. Mindig tökéletesen alkalmazkodik az adott pillanathoz, hiszen hogyha este találkozunk egy kínai nagykövettel, akkor valamilyen kiegészítővel ő próbál jelezni, hogy most egy kínai nagykövethez megyünk, és fölvesz egy olyan dolgot, amivel tud kedveskedni a túloldalnak, de hogy a másnap reggel már más jellegű lesz a megbeszélés, vagy más társaságban megyünk, akkor mindig az adott társasághoz a legjobban illeszkedő ruházatban jelenik meg. Nem úgy, mint férfiak, hogy ugyanaz a farmer, ugyanaz a zakó, nagyjából ugyanaz az mag van még egy pólóm. Tehát ugye ez ugyanígy, tehát a férfi öltözködés az inkább úgy néz ki, hogy fél éven keresztül jó tervezünk, hogy milyen ruhát, meg az interneten megnézem, hogy milyen farmert kéne megvenni, meg milyen inget, utána járok 60-szor, aztán ugyanabba a boltba bemegyek, és ugyanazt megveszem, már régen bevált. Tehát ez egy picit olyan, mint az IT projektek régen, hogy akár mennyire tervezünk, akár milyen új és vízióink vannak, a végén nagyjából mindig ugyanaz esik ki a projektnek a végeredményben, amit eddig is megszoktunk, és ugyanabban a minőségben esik ki. És amire most már az ügyfelek vágynak, ahol per pillanat az ügyfelek tartanak, az ehhez sokkal jobban hasonlít. Tehát ők azt szeretnének, hogy annyira tudjuk hozzájuk alkalmazkodni, mint a női öltözködés. Hogy az adott pillanatban, ha lehető legjobban. Nézzétek meg a Facebookot is. A Facebookban nem lehet egy posztot elsütni, amivel le tudjuk aratni a Facebookot. Nem lehet. Nem tudom, ki az, aki próbálkozott már egy olyan posztot írni, ami nem folyamatos, hát nem nagyon sok, tehát attól függ, hogy mit nevezünk soknak, de folyamatos jelenlét egy idő után adja meg azt a hatást, amit mondjuk 10 évvel ezelőtt egy nagyon jó cikk. Tehát folyamatosan csak utalgatnunk kell az adott témára, és hogy ezt több hónapon keresztül teszünk, akkor meg lesz ugyanaz az eredmény, mint régen egy darab nagyon jó cikkel el tudtunk érni. Nem én vagyok a PR szakértő, tehát próbálok visszajelzést szerezni, vagy megerősítést szerezni, de az IT területről is ugyanúgy tudnék mondani nagyon sok ilyen példát. Hogy mindenki az IT világban próbált létrehozni egy tökéletes nagy rendszert, ami minden problémánkat meg fog oldani. Lehetetlen. Valahol a rendszer 99 és 100% tökéletesség között a világ összes pénze el tud veszni. Amikor elkezdünk valamit tökéletesen megcsinálni, annyi hibát és bugok fogunk beépíteni az adott szoftverbe, hogy utána attól lesz pont instabil. Tehát a régi úgynevezett merev rendszerek, amik nem rugalmasak, hanem megpróbáltak Bostonba eltalálni, hogy a világ összes KKV-nak melyik szoftvere lesz jó, helyett az agilis, puha, rugalmas rendszerek jönnek előtérben. Miért nincsen egy olyan egyértelműen IT megoldás, ami elterjedt volna a KKV-knál? Azért, mert a KKV az úgy működik, hogy én ma reggel eljöttem egy üzleti reggelire, és hallottam valami újat, akkor onnantól kezdve azt szeretném már délután csinálni a saját cégemen belül. Olyan rendszereket és olyan eszközöket használok, amik lehetővé teszik nekem azt, hogy én azonnal tudjak alkalmazkodni. Így ez az egyetlen egy megoldás, hogy ne merev módszereket használjuk a mai világban, hanem agilis módszerek irányba induljunk el, mert így fogunk tudni a jóból
létrehozni kiválót. Így fogunk tudni nem gyorsan, hanem azonnal alkalmazkodni. És van egy olyan jelzés, van egy olyan előrejelzés, ami azt mondja, hogy jövőben a profitnak a 80%-a azon fog múlni, hogy mi milyen gyorsan fogunk tudni alkalmazkodni a megváltozott körülményhez. Én tudok olyan energetikai céget, aki a profitnak majdnem a 100%-át abból adja ki, hogy nagyon gyorsan, a konkurenciánál sokkal gyorsabban tud kijönni egy új termékkel. Konkurencia, mivel a saját merev IT rendszereket egy-két hét alatt át tudja alakítani az új árazásra, tehát az új képletre, ő ezt meg tudja tenni egy-két órán belül. És egy hét alatt mindenkinek eladja azt a terméket, ami az adott piaci változás lereagálja. Az üzleti igény az egy eléggé huncut dolog. Úgy működik a hagyományos gondolkodásmódunk, hogyha van valamilyen probléma, mert ugye üzleti igény mi problémának hívjuk a hagyományos világban, pedig nem az. Tehát ha van egy üzleti igény, akkor mi arra adunk azonnal egy megoldást. Igen ám, csak az üzleti igény az úgy elkezd úgy szép lassan elmozdulni. Ha nem tudjuk azonnal lefedni a megoldással, akkor próbálunk még egy megoldást, második, harmadik, már a projekt túl nagy legy, az ügyfél már nem akar ennyi pénzt fizetni. Nem működik a dolog. Csak olyan megoldás működik, amikor az üzleti igénnyel együtt tud folyamatosan átalakulni a mi megoldásunk. És ez sokkal jobban hasonlít arra, hogyan a nők öltözködnek. Sokkal jobban hasonlít arra, hogy a kínaiak szállítanak nekünk terméket. Ők nem a legtökéletesebb terméket tudnak előállítani, de nagyon gyorsan tudnak alkalmazkodni. Tehát, hogyha bármilyen igény vagy visszajelzés van az ügyféltől, akkor azonnal bereagálnak. Nekem van egy ismerősöm, aki ilyen műanyag kis csöveket gyártott, zsugorcsöveket gyártott. Az elején eljöttek hozzá a kínai barátunk, megmutatták neki a saját zsugorcsövét, kiröhögte őket. Azt mondta, hogy fényévekre vagytok a jó minőségű zsugorcsőtől. 5 év múlva már tehát ő fényévekre volt a saját gyártási technológia attól, amit hoztak a kínaiak, és egy gyártó cégből lett kereskedő cég 2 másodperc alatt. Ez a fajta alkalmazkodás, hogy nem hagyják abba, hanem folyamatosan keresik és dolgoznak azon, hogy ez egyre jobb legyen, sok tömegben, tehát nagyon sok próbálkozásból áll, és nem egy tökéletes zsugorcsőről van szó, hanem egyfajta valamilyen folyamatról, aminek a végén mégis olyan elfogadott minőség lesz belőle. Régi világban úgy gondolkodtuk, hogy ha sokat tervezünk, akkor megtaláljuk azt a megoldást, amivel 1 másodperc alatt meggazdagodunk. Vagy óriási sikert érünk el, vagy ez fog igazán most berobbantani. És mindenki azon dolgozott, esül az ágyú és dől a lé. Nem működik. Második világháborúban is ez a taktika sokkal jobban bevált, amikor nem egy nagy durranás volt, hanem folyamatosan nagyon sok kis poszt. Folyamatos nagyon sok kis próbálkozás. Tehát ez sokkal jobban hasonlít ahhoz, amit a mai világ, amit az IT-n belül mi már megtapasztaltunk, mert az IT világon belül az elmúlt 10 év az csak erről szólt, hogy újabb és újabb rendszerek jöttek, és folyamatosan minden változott. Vagy akár egy ilyen gépfegyver is. Ha megnézzük, hogy a régi világban ugye volt ez a PM3-szög, tehát a scope, minőség az egyben volt, az anyag, illetve a rendelkezésre álló idő adta ki együtt ezt a 3 szöget. Az agilis világban a minőséget ki lett emelve, itt nem 3 szög lett, hanem 4 szög, és azt mondjuk, hogy na egy dologból nem engedünk a minőségből. Minden más, az másodlagos, de a minőségből soha nem engedjük el. Gondoljatok bele egy étteremben. Egy étteremnél, hogyha azt mondják, hogy hát nagyon gyorsan kértem, ezért rossz lett. Nem tudjuk elfogadni. Tehát annak az ételnek, annak jónak kell lennie. Sok idő telik el, nem lesz jó, mert hogyha én most szeretnék egy szendvicset enni, akkor hiába lerakják nekem 1 év múlva egy tökéletes szendvicset, már nincs meg ez az üzleti igényem, amire ezt kielégíteni. Tehát 0 forintot ér nekem az a tökéletes szendvics, ha én addigra már, nem tudom, üdítőt szeretnék inni. Hanem valamennyi idő van, amit az ügyfél hajlandó várni arra, hogy mi leszállítsuk neki a megoldást. És az a trend látszik, hogy ez az idő csökken. Az agilitásnak az apropóját azt adta, hogy végezték annak idején egy kutatást, ami megmutatta, hogy egy-egy szoftver funkciónak hány százalékát használjuk mi. Kiderült, hogy nagyon pici részét egy szoftver funkcionalitást mindig használ. Gondoljatok mondjuk az Excelre.
Az Excelnek hány százalékát használjuk? Biztos. Tehát, hogy mindenki tegye rá a kezét a szívére, icipici részét. Van olyan részét, amit ritkán használjuk, vagy mindig használjuk, van olyan, amit gyakran használjuk, van olyan, amit ritkán használunk, és több, mint a felét, azt soha nem használjuk a funkcionalitásnak. És a kutatásnak az lett az eredménye, hogy a bugoknak a 90%, a problémák, a hibáknak a 90%-a mindig olyan részben van a projektben, amit mi soha nem használunk. Valójában ez az a funkcionalitás és az az igény, amit az ügyfél nem akarja, hogy mi kielégítsük. Tehát, hogy ez ugyanaz, mint az étteremben azt mondja, hogy márpedig én most ezt a sonkás szendvicsben használt sonkát, nem tudom milyen XYZ eljárás alapján készített, ami rettenetesen különlegesé teszi. Hát, nagyon örülök neki, de ezért van ilyen rossz íze. Tehát, hogy igazából ezek a funkciók nincsen hozzáadott értékük. Olyan ritkán használjuk őket, hogy sokkal könnyebb és sokkal jobb lenne egy olyan szoftver, ami sokkal kevesebb funkcionálisat bír, sokkal stabilabb, és bármikor rugalmasan át lehet építeni. Mert attól a funkcionalitás, amit soha nem használunk, lesznek merevek a rendszerek, lesz merev maga a szoftver, lesz merev a mi termékünk, vagy merev lesz a mi projektünk. Aminek a valószínűsége, hogy használni fogják, kevesebb, mint 1%. Na attól lesz nekünk problémánk, mert mi a tervezés során tökéleteset szeretünk volna létrehozni. És amikor elérkezünk a 99% fölé, és olyan esetekre és olyan kivételekre gondolunk, aminek a valószínűsége nagyon pici, na attól lesz igazán nagyon bonyolult ez a folyamatábra. Attól ez igazán nagyon drága a gyártási folyamat, hogy olyasmit is lekezel, aminek nagyon pici a valószínűsége. Na ez teszi nagyon drágát. Tehát ettől lesz nagyon drága egy hagyományos megoldás. És 10x évvel ezelőtt, 2000 környékén elmentek sielni egy pár ilyen projektmenedzser, és kikiáltották egy ilyen agilis kiáltványt. Az agilis kiáltvány azt mondja, hogy sokkal fontosabb nekünk a közvetlen kommunikáció, mint a módszertanoknak a betartatása. Sokkal fontosabb nekünk a működő szoftvert, mint egy átfogó dokumentáció, mint a szerződéshez való ragaszkodás. A megrendelővel való együttműködés sokkal fontosabb, mint a szerződéshez való ragaszkodás, és a változás iránti készség sokkal fontosabb, mint a tervek pontos betartatása. Gyakorlatilag ezzel deklarálták az új agilis világot, és erre nagyon sok épülők voltak azok az úri emberek, akik ezt a bűnt elkövették, és elindították egy teljesen új korszakot. És az agilitásnak van egy, tehát hogy mi átváltunk erre a módszerre, és átváltunk erre a módszertanra, akkor annak az a következménye, hogy az mi ügyfelünk az lojális lesz hozzánk. Mert mi fogunk tudni alkalmazkodni a folyamatosan megváltozott üzleti igényekhez. Az agilitáson belül kiemelek egy pár technikát, egy pár módszert, hogy megkönnyítsem elképzelni, hogy mégis hogy lehet végigvinni egy ilyen agilis projektet. Annak idején a vadnyugatban voltak kis boltok, és amikor jött a kereskedő, akkor mindig nagyon sietett, ezért nagyon pici időm volt arra, hogy én le tudjam adni neki a megrendelést. Amikor jött a kereskedő és megkérdezte, hogy mit kell, hogy hozzak nektek, akkor hát nem volt idő arra, hogy én nekiálljak lehatározni házon belül, és megnézni, hogy pontosan akkor mi hiányzik, meg hány, vagy rossz meg, tehát hogy nem működött ez a dolog. Ezért kitaláltak egy úgynevezett Kanban cetlit. Kanban cetlinek az volt a lényege, hogy minden árura fölraktam egy ilyen Kanban cetlit, és amikor valaki megvette az árut, akkor én letéptem az áruról a Kanban cetlit, és beraktam a fiókba. Amikor jött a kereskedő, és megkérdezte, hogy mit hozzak, akkor én a fióknak a tartalmát összeszedtem, beraktam egy zacskóba, és azt mondtam, hogy ezt. Tehát nagyon pontos megrendelést le tudtam adni, hiszen egy az egyben a fogyás benne volt, vagy a fogyásnak a dokumentációja benne volt a fiókunkban. Na ez a fajta Kanban technikát használjuk mi is most az IT világban. Most per pillanat így néz ki, ez úgynevezett offline verziója a Kanban világnak, és létezik belőle egy online verzió, tehát amikor egy szoftver segítségével. A lényege mind a kettőnek ugyanaz, hogy most függőlegesen vagy viszintesen, tehát nagyon sokféle módszertan másképpen definiál, de a lényege az, hogy egyértelműen látom, hogy egy-egy kockának, meghatározom azt, hogy egy-egy kockának mi az áthaladási sebessége. Tehát például, hogyha egy PR ügynökségről van szó, és nekik az a feladatuk, hogy posztokat írjanak, akkor tudom, hogy egy ember naponta 4 posztot tud megírni, vagy nem tudom mennyi, 10-et, nem, X, 4-et.
nagyon drága műfajról van szó. Tehát, hogy 4 posztot meg tud írni naponta, tehát egy kockán belül mindig 4 feladat kell, hogy legyen, egy-egy cetli az egy-egy poszt, vagy egy-egy feladat, és akkor az első oszlop az az, hogy mi mindent meg kell csinálni, a cetlitnek a sorrendjei számít, mindig a tetejéről kezdjük el dolgozni, és mindenki veszi át a saját cetliét, tehát ahogy elindul a feladat, az elsőben megérkezett, akkor ott mondjuk megírják a nyelvszöveget, átrakja a cetlit a másik oszlopba, a másik oszlopba tudja az ember, hogy ezzel a feladatot nekem le kell ellenőrizni, vagy ki kell posztolnom, átrakja a harmadikba, amikor jóvá hagyják, átrakja a negyedikbe, és ez egy ilyen folyamatos jelen, vagy folyamatos jelenben van a teljes, tehát nincsen se eleje, se vége, mert ez nem egy projekt, hanem mindig jönnek a posztok. Ugye nem lehet mérni, hogy csak egy valamilyen áthaladási sebességet lehet ebben mérni, ez alapján lehet kiszámítani az adott projektnek, vagy az adott folyamatnak a hatékonyságát lehet visszamérni ezen keresztül. Tehát az agilis világban ez az egyik eszköz, amivel meg tudjuk fogni és kezelni tudjuk a feladatokat, hogy a folyamatosan beérkezik mondjuk a mi ügyfeleinktől folyamatosan bepotyogó feladatok, ezek nem nagy projektek, hanem 1-2 órás, 3-4-10 órás kis apró feladatok, ezek hogy jönnek át házon belül a gyártáson, hogy mennek át, ez egy ilyen típusú táblán látszik egyértelműen. Tehát napi szinten követésre a Kanban táblát használunk. A Kanbannak az a mellékhatása, hogy annyira kifacsarja az embert, hogy tehát az ilyen alacsonyabb IQ-val rendelkező munkatársak, vagy alacsony kvalifikálású munkatársak, azok sokkal jobban bírják ezt a módszertan. A mérnökök és az egyetemet végzett, ők nem. Tehát ők úgy érzik, hogy tehát olyan nagy nyomás van rajtuk, ez a gyártási nyomás, vagy úgy érzik magukat, mint hogy a gyárban lennének egy gépsoron, hogy ők ezt nem bírják, ezt a módszertan, és helyette úgynevezett Scrumot használjuk, ami igazából belül Kanban, de kívül 2 hetente megállunk mindig. Tehát van egy sprint, ami egy ilyen 2 hetes szakasz. Mindig az elején, 2 hetes szakasznak az elején megállapodunk azok, hogy mik azok a feladatok, amit 2 hét alatt el lehet végezni. Azon belül Kanbanban futnak, de annak az eredménye 2 hét múlva, vagyis a sprintnek az eredmény, mert ezt a 2 hetes szakaszt úgy hívják, hogy sprint, annak az eredményét mindig megállunk, átnézzünk, megdicsérjük, átbeszéljük, mi volt a jó, mi volt a rossz, és akkor megyünk a következő 2 hétre ismét Kanbanba. Tehát erre a fajta megállásra szükség van neki, mert neki végig kell elemezni az elmúlt 2 hetet, és levonni a megfelelő következtetéseket. De neki nem elég az, hogy ő csak gépiesen tud folyamatosan szállítani, teljesíteni, nem működik, tehát bezizulnak. Mi kipróbáltunk annak idején, fél éven keresztül futottunk csak Kanbanban, óriási feszültség volt a szervezeten belül, és majdnem felrobbant a szervezet, annyira feszült volt mindenki, pont attól, hogy folyamatos nyomás volt rajtuk, és nem volt se eleje, se vége, se megállás. Tehát ezért a Scrum módszertant használunk, ami tehát hogyha nem csak munkásokról van szó, hanem mondjuk egyetemet végzett emberekről, akkor nekik a Scrum módszertana sokkal jobban beválik. A Scrum módszertan ez egy 12 hetes ciklusokból épül. A bemenete egy ilyen Scrum folyamatnak egy lista. Ez egy úgynevezett ilyen kívánságlista, amit tudják, hogy backlog. Tehát ez mindaz, amit szeretne az ügyfél. Vagy mindaz, amit mi szeretnénk az adott szoftverrel megcsinálni. Tehát nem egy specifikációról van szó, hanem egy kívánságlistáról. A kívánságlistának egy-egy eleme, ez úgynevezett story. Tehát azt mondom, hogy mondjuk szoftvervilágról beszélünk, de jó lenne, ha ez a szoftver tudna XYZ-t. Ez egy story. Ami végül is egy funkció is, vagy ki lehet ragadni, mint egy funkció. Nagyon pontosan le lehet definiálni ezt az egy funkciót, nagyon pontosan körbe lehet írni, tehát nem kell egy 16 hónapos rendszertervben gondolkodnunk, hanem egy-egy funkciónak a lespecifikációja, ez 1 óra. Tehát nagyon gyorsan tudunk, ha megváltozik, nincs semmi baj, kidobom 1 órát, megírom egy másik ilyen leírását ennek az egy apró funkciónak. Hogyha olyan sztoriről van szó, ami nagyon átfogó, tehát mit tudom, azt mondom, hogy eddig az étteremben nem volt úszoda, most legyen úszoda. Ez nem sztori, ez egy epic. Tehát a sztori az, ami már megfogható. De jó lenne, ha itt lenne egy csap. Úgy azt relatíve gyorsan lehet kivitelezni. De mondjuk egy úszodának, vagy teljes átalakítás, ez egy nagy epic. Nagy epic, az sok-sok sztoriból áll, és sok-sok sztori pedig sok-sok taskból áll. És akkor az agilitás, vagy a Scrum módszertan, mint az egyik agilis módszertan,
dinamikája úgy néz ki, hogy az ügyfél folyamatosan az adott listát változtatja. Azt mondja, hogy na, most én azt gondolom, hogy ez a sorrend, amit én beállítottam a kívánság listán, most ez az, amire vágyok. Eltelik egy hét, azt mondja, láttam egy kiállítás, ez sokkal fontosabb, mert a konkurencia elkezdte ezzel dolgozni, én is fölemelem. Ez már nem annyira fontos, ezt vigyünk le, ami az első helyen volt, ez fölfelé, ez le. Tehát a folyamatos alkalmazkodás, folyamatosan változó világhoz, ez a lista adja, ahol az ügyfél szabadon tudja variálni a sorrendet azoknak a funkciónak. Kiveszi az elemeket, berakja az elemeket. És a listának a tetejét mindig lefagyasztjuk. Tehát azt mondjuk, hogy oké, 2 hetente oda megyünk, és azt mondjuk, hogy ami a lista tetején van, azt mi elviszünk és megvalósítjuk. A lista maradék elemeit ugyanúgy tetszőlegesen tudja változtatni. Minket nem zavar az, hogy az ügyfél 10-szer meggondolja magát. A régi IT világban mi volt? Ez az ügyfél nem tudja, hogy mit akar csinálni, hát hülye. Tehát dönts már el, hogy mit akarsz csinálni. És az ügyfél meg rettenetesen stresszelt, mert ő is szeretne megfelelni, de látja azt, hogy folyamatosan változik a világ, és nem tudta egyszerűen egy olyan specifikációt adtunk neki. Hát, hogyha te nem is tudod, hogy mit szeretnél megvalósítani, akkor mi hogy tudnánk neked valami jót leszállítani? Tehát ez az a folyamatos dilemma, ami a régi merev világban az IT mindig eljátszott ezt a csúnya játszmát az üzleti világgal. És mi úgy lettünk sikeresek, hogy mi soha, tehát 17 vagy 18 év alatt, amióta létezünk, mi megengedtük az ügyfélnek azt a szabadságot, hogy bármikor meggondolhatja magát. Márpedig ő nem így akar ezt a menüt pont fordítva, és ezt a szint meg pont zöldre, akkor mi addig dolgoztunk annak idején a laborban, aminek nem fejlesztettük ki egy olyan terméket, amivel minden elkészül egy éjszaka alatt. Tehát ez volt a terméknek a definíciója, hogy minden kész legyen egy éjszaka alatt. Onnan vettem ezt a filozófiát, hogy annak idején az egyetemen is, tehát ugye azt rakták be egy fél éves tárgynak, amit egy éjszaka alatt meg lehet tanulni, mert az egyetemistáknak a 90% az utolsó éjszakában tanulta meg a fél éves tananyagnak a jelentős részét. Tehát amit nem lehet egy éjszaka alatt megtanulni, ott nagyon rossz jegyek voltak az egyetemen, ezért egy idő után az egyetemi tanárok úgy adagolták a tananyagot, ami egy éjszaka alatt meg lehet tanulni. Tehát, hogy így megnézzünk, összeadjuk az összes tárgyat, akkor megvan, hogy hány hónap alatt tudjuk elvégezni az egyetemet. Tehát, hogy gyakorlatilag, igen, tehát, hogy így simán egy hét alatt megvan gyakorlatilag a komplet fél év. De működik, és azzal, hogy mi ezt a funkciót beépítettük, hogy bármilyen változás, tehát ugye annak idején 90-es évek végén a szerződés az úgy kezdődött egy weboldalra, hogy márpedig a legelején a menüt le kell rögzíteni, hogy mi lesz benne, minden menü módosítás, nem tudom, 10 000 forint, 20 000, 30 x ezer forint, plusz áfa, és maximum 3 módosítás. Tehát azt látom, hogy az utolsó időben oda ment egy vezérigazgató, és azt mondta, hogy néz ki ez a menü? Hát a vállalkozó ügyfelek sokkal fontosabbak, mint a lakosságiak, és az utolsó pillanatban élesítés előtt 10 perccel áttúrta a teljes menüt, és hogyha nem úgy ment ki a weboldal, akkor hogy érezte magát ilyenkor a vezérigazgató? Nem alakult ki benne a lojalitás az adott cég iránt. Tehát a következő munkára már egy másik céget pályáztatott meg, újra megcsinált. De hogy az utolsó pillanatban odajött, és azt mondja, hogy hát ez följebb, ez lejjebb, ez nem így, ez úgy, ez amúgy. Jó, rendben, van még valami? Nem vagytok semmik, srácok. Tehát na, ez az a pillanat, amikor elkezd kialakulni a lojalitás. Tehát amikor azt tudjuk mondani, hogy rendben, van még valami, még esetleg tudok valamiben segíteni? Ez az a momentum, tehát hogy nagyon gyorsan tudunk alkalmazkodni az adott ügyfél igényhez, csak akkor van lehetőség arra, hogy alakuljon ki ez a fajta lojalitás. Tehát ha hiába mi szeretnék nagyon agilisak lenni, ha a mi termékünk nem olyan, tehát mondjuk, hogy olyan termékünk van, amit a változás akármennyire gyorsak vagyunk, 3 hónapon keresztül tart, akkor hiába vállalunk be egy 2 hetes sprintet, akkor sem fog működni. Nos, tehát a listának a tetejét megfogjuk, berakjuk az adott sprintben, és akik a csapatnak a tagjai, azokkal kötünk egy megállapodást, hogy a listának ezeket az elemeket szeretnénk veletek megcsináltatni, ők ezt elfogadják, megvitatjuk a listát, pontosan beszabáljuk, hogy az adott 2 hétben mi fog történni, tehát milyen, és átadjuk nekik a gyártásra. Ők fogják az adott sztorit, betaszkosítanak, tehát minden egyes sztori megvalósításához szükséges lépéseket leírják, hogy mi mindent kell nekem megcsinálni, mert az agilitás második alapelve az az, hogy soha nem keverünk a végrehajtói szakaszt a tervezői szakasszal, tehát vagy gondolkodunk, vagy dolgozunk, de ha dolgozunk, akkor nem gondolkodunk, és hogyha gondolkodunk, akkor nem dolgozunk. Tehát a kettőt soha nem keveri, és mind a kettőre timeboxot ad. Ez a harmadik technika. A timebox technikát úgy lehet a legjobban megérteni, ugyanúgy a saját feleségemnek a példáján tudok élni. Tehát akármit kérünk,
maga az előkészület és a végén a szárítás sokkal több időt vesz igénybe, mint magának a képnek az elkészítése. Tehát mindegy, hogy csak fehérre lefestem, vagy valami pöttyöket is oda rakom, vagy valami, nagyjából ugyanannyiba kerül. Na az agilitásban is ugyanez az árazási modell. Tehát vannak ilyen úgynevezett ilyen business value, vagy story pontok, tehát ilyen különböző mértékegységek, hogy most az elmúlt másfél hétben volt egy tárgyalásunk, az ügyfél összeírt egy hosszú, tehát ilyen listát, hogy ő mit szeretne az élesítésre, ami 2 sprint múlva lesz. Tehát 2 sprint múlva mi ezt a listát beárasztunk, kijött, hogy 140 story pontot ér ez a lista, és már pedig mi egy sprint alatt 30 story pontot tudunk állítani. Visszavittük hozzá, és azt mondtuk, hogy szuper, ez a dolog, csak légy szíves, nézd meg, hogy mi az, ami belefér a 60-ba, mert az élesítésig ennyi idő van. És mivel többlet kapacitás ő nem akart rendelni, ezért ő állítsa be azt a sorrendet, hogy mi az, ami legyen ott, vagy nem. És akkor általában megérti, tehát hogy már több mint fél éve dolgozok, akkor megérti, mert tudja azt, hogy meg fog valósulni, csak tényleg fizikailag nem tudom belerakni. Régen ez egy darab specifikáció volt, és ott ült a sok mérnök, vakarta a fejét, hogy vajon ezt a nagy autót most akkor hogy? Tehát élesítésre csak az autónak az eleje fog elkészülni? Vagy hogy fog kinézni az az autó? Tehát, hogy nem bírták elképzelni. És rá kellett szoktatnunk az ügyfeleket arra, hogy már pedig lehet csak abban gondolkodni, hogy tükör van rajta, vagy nincs. Tehát ez attól, hogy nincs rajta tükör, attól még nem lehet nem nevezni autónak. Attól, hogy a lámpája, vagy nem tudom én, nincs rajta spoiler, attól nem azt jelenti, hogy nem lesz gyors. Tehát ugye a kettő között nincsen semmilyen összefüggés, mert általában a specifikáció, vagy a rendszerterv az úgy nézett ki, hogy a hiper-szuper merci agyontuningolva AMG, nem tudom, hogy micsoda, és minden, ami a legjobb, azt beleraktunk. Ti is ismeritek ezeket az ábrákat, aztán amikor a végén örülünk, hogy Trabant volt, és egyáltalán elindult. Tehát ugye ez a specifikáció és az eredmény közötti kis apró különbség. Most az agilis világban ez nincsen. Tehát az agilis világban nagyon pontosan tudjuk, mivel nagyon rövid idő telik el, ezért amit látunk, és ami az eredmény, azok között pici a különbség. Tehát nagyon gyorsan elő tudjuk venni, és azt mondjuk, hogy nem is ilyen tükröt, hosszabbat, nagyobbat keres, és akkor gyakorlatilag úgy alakul ki. Tehát az agilis módszertanokat akkor kell használni, amikor folyamatosan változnak a körülmények, mert ott nem lehet gyártásszerűen gondolkodni. Így, hogy a agilis vagy Scrum módszertant használunk, akkor gyakorlatilag nem egy nagy projektünk van, és a végén vagy jó lesz, vagy nem, hanem nagyon sok picike, és hogy az egyik projekt nem sikerül, semmi baj, mert a következőben abból már tanulva gyorsan meg tudjuk csinálni. Tehát nagyon sok pici nekifutásból, és pici lépésekből tudunk alkalmazkodni. Még szoktam egy olyan példát mondani, hogy most így, ha rendelkezésre állnak kb. Egy órát, akkor pontosan meg tudnánk tervezni, hogy én innen hogy fogok eljutni, nem tudom, parlamentig. Nincs messze, 1 kilométeren belül van, de hogy én leírjam azt az algoritmus, amit én végre fogok hajtani, nagyon sok kivételt kell, hogy tartalmazzon, mert hogy neki megyek egy oszlopnak, vagy jön velem szemben egy kutya, őt ki kell kerülni, és hogy a UFO jön rajtam, és hogy a megállít a rendőr, és igazoltatás, tehát óriási tervet kell készíteni, és ez egy több száz oldalas specifikáció sem lenne elég ahhoz, hogy én eljussak innen 1 kilométer múlva, mert annyi kivétel jöhet még, amivel számolnunk kell. De hogyha mindig azt mondom, hogy csak tervezzük meg a következő 5 métert, akkor ez egy nagyon egyszerű specifikáció lesz, hiszen be tudjuk látni, hogy mi fog történni a következő 5 méterben. Tehát nem fogok egy rendőr igazoltatásról beszélni, ha nem látom a környéken rendőrt. Nem fogok beszélni arról, hogy kell helyszínelni egy baleset, hogy kell újra éleszteni egy embert, ha nincsen mellőttem egy ember, akit újra kell éleszteni. Tehát mindez a funkció nem lesz bennem, vagyis az újraélesztés miatt nem fog hibázni a rendszerem, tehát sokkal könnyebb és fit, és rugalmas és alkalmazkodó lesz maga az algoritmus, maga az elv. A Scrumban van egy pár szerep, van egy pár szereplő, tehát ugye az első ez maga a csapat, aki végrehajtja az adott feladatot. Mindig 6 plusz-minusz 2 fő, ez az ideális méret az IT-n belül. A marketingen láttunk azt, hogy ez inkább egy 3 fős, tehát sokkal kisebb csapat. A PR-ban nincsen még tapasztalatunk, de majd várjuk a visszajelzéseket, hogy milyen csapatméretet kíván a PR. Van egy úgynevezett Scrum Master, aki régen projektmenedzser töltötte be ezt a szerepet, a Scrum Master ő egy bíró. Ő csak arra vigyáz, hogy minden timebox be legyen tartva, tehát 1000 forint, 1 óra. Amikor kötelező lépés van, akkor ő arra vigyáz, tehát ott áll a pálya szélén, semmi más nem csinál, csak arra vigyáz, hogy minden határidő, tehát a megbeszélésre szánt és a munkára szánt idő pontosan be legyen tartva, és az összes Scrum szabály betartják. Hiszen ennek van
tehát ennek van a legtöbb haszna, illetve ebből van a megtérülés. Tehát az ember, nagyon sokszor tapasztaltam az elmúlt 17 évben, amikor volt valamilyen változás, és akkor tudom azt, hogy ez nagyjából 1 óra alatt meg lehet csinálni, az ember megcsinálta 8 óra alatt. És akkor kérdeztem tőle, de miért csináltad meg 8 óra alatt? Hát igen, mert ott a széle az egy picit még lelógott, látod, ez a füst ott nem stimmelt. Úgy nézett ki, mint hogy egy gömb lenne. Hát hogy néz ki? És akkor gyakorlatilag gömbnek a szélével eltöltött 7 órát. És így óriás plakátból mondta neki, de hát ezt így 1 óra alatt meg lehet csinálni. Hát igen, de az a gömb néz milyen szépet. Észre sem vettem, hogy ott van füst. Tehát magyarul a timebox nagyon fontos, mert a timeboxban lehet nagyon sokat nyerni, hogyha azt mondjuk, hogy 1 órád van rá, akkor ő eleve úgy osztja be, hogy a gömb is jó legyen, meg minden, ha tudja, hogy neki csak 1 órája van rá. És van a product owner, aki maga a megrendelő, vagy a megrendelőnek a képviselője. Tehát a konfliktus, vagy meg ez a háromszög, ez úgy néz ki, hogy van egy bíró, van a foci csapat, és van a megrendelő. Tehát a megrendelő mondja, hogy meg kis foci vagy nagy foci, a bíró fújja a meccset, a focisták meg, hogy játékosok azok meg játsszák. A sprintben ezek a kötelező állomásokról egy-egy mondatot tudok még mondani. Tehát a sprint planning meeting, hogy mi odaadjuk a sztorikat, ugye ami a megrendelő lista tetejéből jön, odaadjuk a csapatnak, átbeszéljük az összes sztorit, ez kb. 2 óra. Megállapodunk abban, hogy mennyi sztori van benne. Utána jön az úgynevezett sprint taskosítás, amikor ők fogják, és 2 óra alatt az összes sztorit betaszkosítanak, tehát odaírnak ilyen taskokat. Elindul a sprint, minden reggel találkoznak egy ilyen stand-upon, tehát hogy állva, szék nélkül, nagyon fontos, mert ha leül valaki, akkor minimum 10 perces lesz az a megbeszélés, mert hát olyan jól ülünk. Tehát ugye azért állva tartják meg, hogy 5-10 perc alatt minden csapattag elmondja azt, hogy mit csináltam tegnap, mit szeretnék ma csinálni, és mi az, ami engem akadályoz. Ha vannak akadályozó tényezők, akkor azt különágon kezeljük, ha nincsen, akkor minden mehet vissza a gyártásba, tehát haladunk. Nem gondolkodunk, végrehajtjuk azt, amit előtte leírtunk magunk előtt, hogy mi mindent kell csinálnunk. Tehát, akkor van egy úgynevezett estimation meeting, ez mindig ebéd utánra teszünk, tehát ugye ebéd után a produktivitása az embereknek gyakorlatilag 0, mert minden energia elmegy az emésztésre, tehát délután érdemi munkát nem tud végezni az ember. Az agilitás meg kihasználja ezt az időt, tehát ezen az ebéd utáni 1 órában vagy fél órában, ez attól függ, hogy mekkora a projektnek a mérete, mindig arról beszélünk, hogy a következő sprintben milyen feladatokat szeretnénk belerakni, tehát átbeszéljük azt a témát. Ezért az, aki a csapaton belül bent van, ő már tud játszadozni az adott feladattal, végig gondolja, hogy ezt így meg tudja csinálni, kell még valami másképpen, fölteszi azokat a kérdéseket, tehát gyakorlatilag a feladat, ami majd én a következő 2 hétben megcsinálok, 2 hétet készülök rá, hogy megcsináljam. Ettől lesz óriási hatékonyság, ugrás az agilitásba. Tehát gyakorlatilag mi 10 munkanap, tehát 2 hét az 10 munkanap, 1 munkanapra leállunk, hiszen akkor van az úgynevezett sprint forduló, tehát az agilitásnak ilyen kötelező rituáljai lezajlanak 1 hét alatt, és 20%-kal jobb lett a hatékonyságunk. lesz. Úgyhogy 1 napra leálltunk. Tehát ezt bizonyítani tudom tényekkel, tehát ezek alá vannak támasztva nálunk. Van egy úgynevezett mid-sprint megbeszélés, amikor a sprint fordulóra rákét 1 hétre, megáll az egész csapat, és fél órában, 1 órában, attól függ, hogy mennyi probléma van, megbeszéli azt, ha így haladunk be, lesz-e futva a sprint, kell-e valamit változtatni, hozzá kell nyúlni, kell-e tehát valamilyen módosítás végre kell hajtani. Ez az úgynevezett demo, amikor a második hét végén leülnek, és nekem, vagy a megrendelőnek megmutatják mindenki személyesen, hogy ő mit végzett el. Tehát közvetlen kapcsolat van a fejlesztő, vagy a végrehajtó és a megrendelő között. Nincsen közte egy ilyen sales varázsló gépezet, mint a régi projektben, hogy nem annyira jó minőségűből, gyönyörű csomagolásból előadjuk így óriási rakétának, hanem közvetlenül a fejlesztő meg tudja kapni azokat a visszajelzéseket, és akkor nem az van, hogy hülye ügyfél, hanem az van, hogy én tudom, hogy az ő neve Géza. És a Géza ezt így szereti, ezt meg úgy szereti, hiszen úgy reagált be. Tehát sokkal pontosabban tudja a fejlesztő. Magyarul mi azt a réteget, ami a fejlesztő és a megrendelő között van, azt próbáljuk lénesíteni, tehát vékonyítani. A lehető minimálisra legyen. Feltétlenül szükség van rá, hiszen ő nem tud kijárni, tehát ő nem tud kapcsolatot tartani, de amikor feladatról van szó, akkor megpróbálunk háttérben maradni. Mert ők sokkal jobban megértik egymásnak a nyelvét. És van egy úgynevezett sprint retrospektíva, amikor másfél órában leülünk, és mindenki körbe megyünk a csapaton belül, leírjuk azt, hogy mi az, amit jól csináltunk, és mi az, amin javítani kéne. Tehát ezek azok a pontok, amin belül Kanbanban futva ideális sebességet tudunk elérni, ideális haladás, anélkül, hogy a pszichikájuk túl lennek terhelve.
Jó, úgyhogy tehát nagyon sok szabály van, ezek az interneten elérhetőek, nyugodtan meg tudjátok nézni. Adok még egy pár ilyen alap mankót, tehát hogy nagyon fontos az, hogy milyen módszertant válasszunk. Hogyha az igény felmerülése és a megoldás között eltelhet 4 hónap, akkor az eddigi módszertan, vagy eddigi használt módszertanon semmit nem kell változtatni. Mert az agilitás az drágább. Drágább, mint a hagyományos gyártás. Drágább. Hogyha 2 és kötőjel 4 hét között eltelhet az igény és a megvalósítás között, akkor agilis módszertanokat kell használni. Például Scrum, Kanban. Hogyha kevesebb, mint 2 hét alatt, na ez van az agilitáson túl, ez egy másik előadásnak a témája, gyakorlatilag a most rendszereket kell használni, vagy a most módszertanokat kell használni. Nagyon sok olyan eszköz van, ami ennyire gyorsan tud alkalmazkodni. Például mondjuk az Excel. Tehát ugye az Excelben, hogy szeretnétek valamit változtatni, akkor meg fel sem merül, hogy egy ilyen change requestet, vagy egy informatikai projektet indítsatok el. Fogtok, beszúrjátok azt a mezőt, átírjátok azt a képletet most is azonnal. Tehát vannak olyan eszközök, amik már nem is agilisak, hanem az agilitáson túllógnak, azonnal tudnak alkalmazkodni. Amikor már nagyobb csoportról van szó, akkor ott van egyfajta ilyen sebessége. De ha ezt a sebességet le tudjuk csökkenteni pár napra, vagy pár hétre, akkor már az ügyfél nagyon elégedett lesz, mert nagyságrendel hosszabb az az idő, amit a konkurencia tud. Tehát úgy lehet a legjobban módszertant választani, hogy mindig megvizsgáljuk, hogy a probléma és a megoldás mennyire ismert. Tehát, hogy a probléma ismert, tehát tudjuk, hogy mi a probléma, és a megoldás is ismert, akkor a hagyományos gyártás, klasszikus PM a lehető legjobb. Minél alacsonyabb kvalifikálású emberek, minél jobb minőséget kihozni belőle, minél merevebb szabályzáson, minél merevebb gyártási folyamatban maximális profitot tudunk elérni. Semmit nem kell akkor változtatni. Ha a probléma ismert, tehát tudjuk, hogy mi a probléma, de nem tudjuk, hogy mi a megoldás, akkor nem szabad a gyártásba belerakni, mert soha nem lesz vele elégedett az ügyfél. Soha. Akkor az agilis módszertanokat kell alkalmazni, hogy ez a próbálgatás. Tehát a próbálgatásnak a módszertana gyakorlatilag az agilis módszertan. Hogyha nem tudjuk, hogy mi a probléma, mennek el az ügyfelek. És nem tudjuk, hogy mi a megoldás. Hiszen nem tudjuk, hogy mi a probléma. Akkor a Lean és a Lean Startup, azon belül a Lean Startup módszertant tudok ajánlani, hiszen ha belegondoltok, a startup vállalkozó pont ebben a problémában van, hogy ő azt gondolja, hogy neki van egy remek ötlete, de még nincsen se vevője, se semmi, oda megy hozzá, és azt teszi föl magában a kérdés, hogy vajon ez a vevő miért nem vette meg ezt a terméket? Mi a baj? Miért megy el? Mi a probléma? Miért megy el a vevő? A Lean-nek a módszertana és az azon belül a Lean Startup módszertan abba tud nekünk segíteni, hogy nagyon gyorsan megértjük az ügyfél segítségével, hogy mi a probléma a mi termékünkön. Így ismert lesz a probléma, és onnantól kezdve, ha tudjuk rá a megoldást, akkor gyártás, ha nem tudjuk, akkor agilis módszertan. Ha ismeretlen a probléma, és ismert a megoldás, az a sales. Ugye? Tehát, hogy nem is akartad, de hogy segítünk, tehát, hogy nyilván nem erről szeretnénk beszélni. Hát a jelenlegi IT világ az úgy néz ki, hogy gyakorlatilag egy ilyen célrendszerekből áll, amik Bostonban kitaláltak, hogy a magyar KKV-nek mi lesz jó, szélzesnek oda lett adva, jönnek, és akkor szépen darálják le mindenkinek. Van egy darab szuper univerzális szoftver, ami über agil, és ezt tudják, hogy Excel. Azonnal alkalmazkodik hozzánk, de túl puha, sajnos a másik oldalon, mert semmilyen merev szabályzásra, tehát nincsen benne lehetőség. Az ICUKA véletlenül rátenyerelt a billentyűzetre, bankok mentek csődbe. Tehát összeszedtünk nagyon sok olyan példát az IT világ, tehát a világból, ahol bankok, alapok mentek csődbe, mert valaki elfelejtette a cellát, a szummát azt úgy lejjebb húzni. Kiderült, van pénz, elköltötték, aztán végig kiderült, hogy még sincs pénz. Ja, még ott volt még 4 tétel, amit elfelejtettem hozzáadni a tervben, és ez így rá egy évre kiderült, amikor már pont a csőd szélén voltak. Vagy London 2012-ben ugyanez volt a probléma, hogy Londonban 2012 IT fellegvára a világban. Londoni olimpián 2012-ben 10 000 jegy duplán lett eladva, mert kiderült, hogy a jegykezelés, tehát a jegytartomány kezelési nyilvántartás Excelben volt. Tehát így gratulálok nekik, tehát nem tudom hány milliárdot költöttek az IT, dollár vagy fontot, és ugye emiatt az Excel sajnos amire használják, az sokkal nagyobb kör. Egyértelműen látszik, hogy a IT világ az ebbe az irányba mozdul el, tehát az agilisabb, tehát az alkalmazkodó irányba mozdul el, és nem csak az IT világ, hanem nagyon sok területen is ugyanezt a változást tapasztaljuk. Gyakorlatilag
bocsánat, tehát amivel mi, tehát ami most a mi új termékünk, ez a Gartnernek az egyik jóslatában egybevág, vagy azt lovagolja meg, hogy azt mondta a Gartner, hogy az új alkalmazásoknak a 25%-át, új informatikai alkalmazások 25%-át úgynevezett civil fejlesztők fogják létrehozni, tehát nem programozók. Ez gyakorlatilag úgy kell elképzelni, mint annyi energiával, mint amennyivel ti is létrehozzátok azt a saját Excel-t, ami ott csücsül a home könyvtáratokban, vagy a saját számítógépeiteken. Tehát, hogy ilyen könnyedséggel lehet majd ERP rendszereket létrehoznunk, vagy konfigurálnunk. Tehát, hogy ez a világ érkezik el. Mi ezt a trendet lovagoltunk meg. Ez volt az, ami miatt a Bloomberg beválogatott minket a Grow Forumban, ez az úgynevezett Karma platform. Mi azt tapasztaltunk, hogy nagyon sok iparágban megfordultunk, és mindenhol voltak tökéletes ERP megoldások, de valahol mindig kiderült, hogy a home könyvtár az tele van sok-sok huncut Excel-lel. Tehát mindenki végül is abban él, akár milyen sok ERP, meg nem tudom milyen csoda rendszereket használ, mindenki valami miatt nagyon szereti az Excel-t. És ezen gondolkodtunk, hogy miért van az, hogy végül is mindenhol van Excel. És rájöttünk azért, mert az Excel az nagyon agilis, tehát az agilitásnak, tehát az agilis szoftver, ami azonnal tud alkalmazkodni hozzá, és annyira szeretjük, mint a legjobb társunkat. Mert meghallgat minket, csendben marad, alkalmazkodik hozzá, nem panaszkodik, hogy folyamatosan változtatok rajta, hanem mindig alkalmazkodik hozzá. Ha most egy teljesen más kimutatás, másképpen akarom, mert akkor nincsen semmi gond vele. Az SAP, meg az összes többi rendszer, amit mi használunk, az nem úgy néz ki. Tehát ezért nagyon gyakran, fogalmazunk át, tehát minden vállalatnál úgy néz ki a valóság, hogy az eredményeket mindig átrakjuk az SAP-ba, de a valódi élet az Excel-ekben zajlik. És igazából ezt, amikor láttunk mindenhol ezt a trendet, akkor létrehoztunk egy olyan szoftvert, ami egy nyilvántartásszerű Excel-ekből, mint amilyen ez, létrehoz egy üzleti alkalmazást. Tehát gyakorlatilag egy az egybe ebből az Excelből egy ilyen csinos üzleti alkalmazás, nagyon bonyolult módon, meg kell fogni az Excel-t és be kell dobni a felületre. Ez 2 év alatt készült el ez a prototípus, tehát nagyon bonyolult szoftverről van szó belül. És a végeredmény az az, hogy van egy energetikai cég, aki 160 Excel-t használt, és nem volt hajlandó egyetlen egy SAP meg egyéb szoftvert használni, hiszen ő abból élt, hogy azonnal alkalmazkodott a világban. Mivel Excel-ekben volt, nem tudták beauditálni, nem ment át az auditon, és tehát mindenki ütötte, vágta az ő fejüket, de ő nagyon sok pénzt keresett, ezért ezt mindenki elnézte neki. Tehát hogy nem volt ebből probléma. És gyakorlatilag a folyamatosan változó üzleti igényt, a folyamatosan változó üzleti modellt ők Excel-ekben hajtottak végre, ehelyett mi hoztunk nekik egy darab alkalmazást, ez gyakorlatilag volt ez a szoftver, és az Excelnek az előnyeit és a hagyományos ERP merev rendszereknek az előnyeit tudtunk egyesíteni egy megoldásban. Ha a lényegét kellene megfogalmazni pár mondatban, akkor azt tudom mondani, hogy ahhoz, hogy a hagyományos ERP rendszerekben a felületet valaki tudja birizgálni, ahhoz kell a fejlesztő. Ha a modellt, milyen mezők vannak, ahhoz is kell fejlesztő. És hogy a funkciókat szeretné érni, ahhoz is kell fejlesztő. A mi rendszer segítségével, ha a felületet szeretnénk vizsgálni, az ott van az üzleti felhasználónak a kezébe, tehát ő most azonnal, akárhányszor meggondolja magát naponta, át tudja alakítani a felületét. Át tudja alakítani magát a modellt, tehát hogyha rájut a szerviz, hogy már pedig az autószerviz, hogy a mobil számot el kell tárolni, mert akkor szólok neki, mikor jár le az ő forgalmi, akkor sokkal több ügyfelem lesz, akkor ezt azonnal meg tudja tenni, nem kell várni a következő verzió, ami majd fél év múlva jelenik meg. Mert neki már onnantól kezdve nagyon fáj, hogy ő tudja, hogy mit kell csinálni, és következő fél évben várnom kell arra, hogy ez belekerüljön a saját rendszerem, mert az a veszteség. Tehát az, ami KKV nem bír elviselni. Én sem, én is az vagyok. És a funkciónak, egy alapfunkciónak egy részét ugyanúgy automatikusan hozzá tudja adni a rendszer ehhez. És ott van már az a kis picike kék rész, amihez igazából kell a fejlesztő. Tehát le tudjuk csökkenteni a programozónak a szükségességét egy nagyon-nagyon pici részre. Tehát egy ilyen 20-30% alá tudjuk csökkenteni. Tehát a nagyon bonyolult számítás, vagy nem tudom mi van, azt csinálja meg a programozó, de hát azért ki is fizetem, mert azt tényleg ahhoz én annyira nem értek. Ezt csinálja meg ő. Tehát itt tudjuk elérni azt, hogy a rugalmasságot azt nem így fogunk értelmezni, hanem így. Tehát olyan gyorsan fogunk tudni alkalmazkodni. És gyakorlatilag 160 Excel-t mi a konkurencia 1 év alatt vállalta volna ezt a rendszert. Tehát ez nem egy KKV rendszer volt, ez egy nagyvállalati rendszer. Mi ezt leszállítottunk 2 hónap alatt.
Hát mert Excelbe le lett írva, hogy pontosan mit is kell, hogy tudjon, gyakorlatilag a meglévő Exceleket egy az egybe bedobáltunk. A maradékot lefejlesztettünk még, ami volt speciális funkcionalitás, és kész volt a rendszer. A legközelebbi konkurencia az $1 millió alatt szóba sem állt velük. Tehát mondták azt, hogy ha mindent kidobálnak a szoftverbe, akkor sem tudnak ennél olcsóbban adni. Mi ennek a töredékért csináltuk meg, és le tudtunk szállítani. Semmi újat nem csinálunk, csak az, amit már a Darwin bácsi megmondta, hogy nem a legerősebb, és nem a legügyesebb, és nem a legokosabb fogja túlélni, hanem az, aki a legjobban tud alkalmazkodni a folyamatosan változó igényekhez. Tehát most ebben a korban az alkalmazkodáson van a hangsúly. Vagyis az agilitás, az az úgynevezett evolúció, a termettséget jelent. És az agilitás bevezetése során oda kell figyelni egy pár dologra, mondjuk van az úgynevezett hőskorszak, tehát ha bevezetünk cégen belül az agilitás, akkor úgy fogják érezni magukat a kedves dolgozóink, hogy mintha felszabadítottuk volna őket a rabság alól. Mindenki jön a saját 10 évvel dédelgetek otthon ötletével, és elárasztanak minket jobbnál jobb ötletekkel. Mi coachot alkalmaztunk ahhoz, hogy mondjuk ezt a fajta problémát át tudjuk hidalni. Tehát 20-valahány ilyen esetet hoztunk létre, tehát nagyon tudatosan kell, amiben bele el lehet bukni, hogy bevezetjük az agilitást. Például nem is gondoltam volna, hogy így 2-3 hónap után elkezdenek visszarendeződni a régi főnök mögé. Hát, hogy de jobb lenne, hogy lenne egy ember, aki megmondja neki, mint a kommunizmusban, visszavágynak. Nem ért, tehát a lelkemet kitettem, és gyakorlatilag hát kiderült az, hogy nem a főnökre vágynak, hanem úgy megérezték a saját vállakon, hogy mi az, hogy felelősség, és azt nem szeretik. Tehát nincsenek hozzászokva, és akkor úgy, és utána, tehát amikor ezt túléltünk, akkor megnőtt nagyon a hatékonyság a szervezeten belül, amikor mindenki megbarátkozott a felelősséggel is, és hajlandó volt a saját vállán viselni a felelősséget. Gyakorlatilag én azt tudom mondani, hogy a gyártásban benne van a profit, de hogyha valaki szeretne egy kiváló dolgot létrehozni, akkor, vagy egy olyan, ami nagyon kiemelkedik a többiektől, akkor az agilis módszertan erre jobb. Tehát, hogyha valamilyen előnyt szeretnénk szerezni a versenytársakkal szemben, akkor agilis módszertan jobb, drágább, de olyan előnyt szerzünk, amitől nagyon gyorsan meg tud térülni. És ami megtérül nagyon hamar, az nem drága. Legalábbis ez a gondolkodás módunk. Az, hogy ez mennyire változik, csak ezt a példát szeretnék nektek megmutatni, hogy volt egy startup, aki 3 évvel ezelőtt létrehozott egy kis céget. Az ötletnek az volt a lényege, hogy ha valakinek van egy kiadószobája, és valaki meg szeretne egy kiadószobát bérelni, akkor a kettőket összehozza. Most fél évvel ezelőtt több szobát adtak ki egy éjszaka alatt, mint a Hilton. Összesen ők vannak 16-an, a Hilton 10 000 alkalmazottal, ők 16-an. Kb. Profit nagyjából steam, mind a kettőnél. Nekik rengeteg alkalmazottjuk van, mert mindenki a saját lakását kitakarítja, mert ugye nyilván szeretne. Tehát, hogy gyakorlatilag mindaz a struktúrát, amit régen központilag óriási nehéz folyamatokkal, ordinári logisztikával, úgy tudjuk megmondani, mint a hangyáknál, hogy igazából nem kell egy tökéletes valamilyen szervezet, mindenki, ha elvégzi a saját dolgát felelősen, akkor működik a dolog. És sokkal nagyobb árbevételt tudtak produkálni, mint a Hilton. Sokkal több szobát adtak ki egy éjszaka alatt, mint a Hilton. Tehát ez rámutat arra, hogy nagyon változik az üzleti világ. Ez úgynevezett social üzleti modell. Működik. Régen egy tökéletes informatikai szervert hoztunk létre, vagy egy szerverszobát, ami akármilyen változásokat túléli és akármilyen terhelés elbír. Most inkább a cloudba megyünk, ahol nagyon sok icipici hangya szerver, nem baj, ha meghal, tehát ugye úgy van a cloud világban, hogyha a szervernek van neve, tehát már mint úgy, hogy mit tudom, ilyen ember, állat vagy valamilyen neve, akkor nem szabad megölni. Ha csak száma van, akkor el lehet pusztítani, mert akkor az lényegtelen, az a lényeg, túléli a rendszer. Sőt, az új informatikai rendszer az úgy van fölépítve, hogy vannak benne egy úgynevezett ilyen majom nevű szoftver, ami randommal elkezdi lekapcsolni a szervereket, meg a vonalakat bontani. Napi szinten folyamatosan futtatják egy olyan szolgáltatást, ami a saját szolgáltatásunkat írtja. Tehát megvan az, hogy amit 1000 szerverünk van, akkor ő mindig lekapcsolja a 100-at. Mert akkor lehetünk biztosak arra, hogy a rendszer jól működik, egészséges a szervezet.
Ugyanúgy, mint az immunrendszerben. Tehát, hogyha mi mindig egy tökéletes világban élünk, ahol soha nem ér minket semmi baj, akkor így is lehet egészségesnek maradni, hogy a gyereket leszeparáljuk egy ideális világban. Vagy engedjük azt, hogy a sárból igyon, és akkor hozzászokik, vagy meghal. Tehát ugye de legalább tudjuk, hogy akkor egészséges. Tehát, hogy gyakorlatilag nagyon megváltozik a gondolkodásmód is. Tehát az alkalmazkodás ebben is benne van. Tehát folyamatosan napi szinten ők leszimulálják azt az esetet, mint hogyha minden nap megszakadna, vagy leállna az Amazon. Ugye annak idején, tavaly nyáron, vagy valamikor leállt az Amazon, volt egy nagy részeg, a félvilág az beborult, a szolgáltatásoknak a fele nem működött, a másik meg ugyanúgy vidáman működött. Na, az, aki működött, az folyamatosan írtotta a saját. Tehát ott volt egy ilyen majom szoftver, ami folyamatosan lekapcsolta minden, mint egy ilyen monkey. Jött, és akkor össze-vissza kapcsolta le a gépeket, és ők napi szinten hozzá voltak szokva ahhoz, hogy mindig mennek előre. Gyakorlatilag valami hasonlót mi is csinálunk, tehát 3 éve lapos szervezet vagyunk, tehát 3 évvel ezelőtt középvezető réteget leépítettünk. Nincs házon belül. Ez egy külön előadás az, hogy ennek milyen következményei voltak, és ezt hogy lehet megcsinálni. Azt tudom, hogy rengeteg pénzt tudtuk spórolni, és az emberek sokkal jobb, tehát most volt egy ilyen HR kérdőív, tehát 100-valahány kérdésből álló kérdőív, 99% az embereknek válaszoltak, tehát egy ember nem válaszolt. Azon belül egy terrorista volt, aki nem ajánlana minket soha senkinek, és 1-es, 2-eseket végig osztályozta, mindenki más 4-es, 5-öseket. Tehát én azt mondtam, hogy minden faluba kell egy ember, aki elvégzi ezt a szerepet, tehát engem ez nem zavar, de azt látom, hogy 50 főből gyakorlatilag 40x ember az elégedett a céggel, és bátran ajánlana másnak is. Tehát ezt csak úgy lehet létrehozni, hogy nincsen fölötte egy olyan réteg, és nagyon közvetlen a kapcsolata. Nem érzem úgy magamat, mint hogyha tehát sokkal több mindent kell, tehát jobban kellene dolgoznom. Nem, csak sokkal szervezettebb lett a miénk. És akkor, ha végig szaladunk gyorsan a részlegeken, akkor ugye van a Shiva Labs, tehát a Shiva Force-on belül. A Shiva Labs, ez egy ilyen bitbetyárok, tehát hogy így bármit leprogramoznak pillanatokon belül. Ők üzemeltetik a labort nálunk házon belül. Van a Shiva Luke, ami weboldal, design és az ehhez kapcsolódó tevékenységet végeznek. Ezek ilyen jó minőségű, tehát hogy mindig azt titeket zavar, hogy mondjuk a konkurencia az mindig azért nyer, mert az ő weboldalok sokkal szexibb, akkor mi ebben tudunk segíteni, hogy a tiétek is olyan jó legyen. Ez OTP-től a sarki virágosig mindenhol megtérült ez a minőség. Van a gyártás, ahol hát több mint 5000 sikeres projekten vagyunk túl, és 1 millió emberórát leadtunk már, és több mint 10 000 kódsort produkáltunk, tehát ilyen nagyon nagy mennyiségű IT fejlesztések tartanak, most is több mint 150 szervert karbantartjuk. Ők rájuk nagyon büszkék vagyunk, ők a legnagyobb ügyfeleink, tehát OTP-ként még 90-es években kezdtünk, amikor még egyetemista voltam, a Magyar Telekommal még Matávként, az Erztével még Postabankként. Tehát ez az, amit mondtam nektek, hogy az ilyen agilis dolog lojális ügyfeleket okoz, tehát ők ragaszkodnak hozzánk, és nagyon sok változás volt, és nem pályáztatnak, hogy nem akarnak lecserélni, örülnek, hogy ott vagyunk, és mindig tortával kedveskednek nekünk. Van egy pár termék, amihez tehát amit mi létrehoztunk, a Deloy Fast 50-en 2010-2011-ben mi voltunk a leggyorsabban növekvő magyar technológiai vállalat, és akkor gyakorlatilag ez volt tehát ott van még a végén egy sztori, de ezt át kell, hogy ugorjak. Van egy könyv, amit mi a HVG-vel együtt adtunk ki, ez a Lean Startupról szól, tehát arról a módszertanról, hogy mi nem tudjuk, hogy mi a probléma, és nem tudjuk, hogy mi a megoldás, akkor hogy tudunk a lehető leggyorsabban elérni. Mindenkinek sok szeretettel ajánlom, nagyon egyszerű, kedves stílusban előadja ezt a módszertant, és én azt tudom mondani, hogy ez az a törekvés, ami már középtávon nagyon sok profitot tud hozni nekünk. És hát, hogyha összefoglaljuk azt, hogy honnan, hova, akkor én azt tudom mondani, hogy a Tiszabestől úgy tudtam eljutni odáig, hogy az OTP-től kapjuk tortát, hogy az agilitás útját választottam, és ez kifizetődő volt. Nagyon szépen köszönöm. Kérdések esetleg így. A minőségvonalai érdekelne, hogyan lehet ezt is feltartani, hogy mi a minőséget adunk az emberek közül, ami megállja a helyét, mert valahol meddig kell elmenni egy kompromisszum megkötésének, és mikor a megalkotások esetben. A másik pedig inkább, hogy ez mekkora méretű vállalatoknál alkalmazható még. Amerikai példák azt mutatják, hogy több ezer fős vállalatoknál ugyanúgy lehet alkalmazni az agilis módszertanokat. Igazából nem az a lényeg, hogy a hangyaboly az mekkora, mert az alapszabály, tehát minden sejtjében ugyanaz is azonos. Tehát abból akármilyen méretet lehet létrehozni.
maga a méret az nem korlátja. Tehát mi 50 főig tudtunk bizonyítani, hogy ez kiválóan működött, mindenki azt jósolta meg nekünk, hogy 15-nél, 30-nál, 40-nél össze fog omlani, nem, ugyanúgy erős a szervezet marad. Ha a minőség kontra, tehát a minőség kontra alkú, igazából ez, erre a választ azt adja, hogy vajon az étteremben ez hogy zajlana. Tehát hol van az a séf, aki azt mondja, hogy már pedig, hogyha valaki nem tudom, nyers bárányhúst akar enni, akkor ezt így oda tálal neki, vagy nem. Tehát ugye ez különbözteti meg az egyik séfet a másiktől. Tehát ez az adott cégnek a belső döntése, nem a módszertan része. Tehát ezeket a döntéseket ugyanúgy minden egyes vállalatnak, minden egyes felelős vezetőnek meg kell hoznia, hogy hol vannak az ő határai. A módszertan nem ad erre semmiféle korlátot, hanem ez az adott cégnek a döntése. Kérdés még? Parancs! A prezentációnak az első felében kiemelted, hogy nagyon gyorsan tudnak reagálni többek között a kínaiak, akár a minőség rovására is. A második részében pedig ugye az volt kiemelve, hogy a minőség mindenek felett. És ez így van, a minőség az egy tipikók, ami valamelyik irányban mindenképpen billen. A minőség, tehát a kínaiak is mindig a minőség volt a fókuszban, hiszen ők minden évben egyre jobb csövet hoztak. Tehát a minőség az, ami vitte őket előre. És a minőségen keresztül tudtak egy idő után a piacot elérni. Tehát ha a minőség nem javult volna, akkor nem terjedtek volna el. Tehát ha ugyanazon a szinten maradunk meg, mint a 90-es évek elején, amit a kínai piac tudott, akkor nem ők szállítanak most a világ ruházat, tehát 90%-át. Úgyhogy én azt tudom mondani, hogy ott is a minőség volt a legfontosabb. Csak az alkalmazkodás az még a minőségnél is sokkal fontosabb. Mondok rá egy példát. Tehát, hogyha van egy olyan társunk, aki több éven keresztül nagyon végigkísért minket, jó barátunk, ugye, és egyszer csinál valami hülyeséget, simán elnézünk neki. Ha hármat csinál, akkor is. Mert ott van az a bizalmi tőke, amit ő felhalmozott több év alatt. Tehát az nem baj az agilis világban, ha hibázunk. Az a baj, hogy ez a hiba nincs kijavítva. Az a baj, hogy ez a hiba nincs lereagálva. Ha a barát azt mondja, hogy ez így rendben van, ahogyan én hibáztam, és nem kér elnézést. Egy olyan kapcsolatot, tehát engem kifejezetten a bakik és a hibák vittek előre. Akármilyen furcsán is hangzik. Egy nagy telekom cégben volt egy alkalmazást, nagyon rosszul lett lespecifikálva, mi úgy vállaltunk el, hogy nem volt jó hanyag volt a specifikáció, megcsináltuk, nem volt jó az eredmény, összeomlott, probléma lett belőle. Hát a vezérigazgató helyettes szőnyeg, tehát piros szőnyeg, meg kell jelenni, élesedett a dolog, óriási botrány van belőle. Hát normálisan ugye mindenki azt érezné, hogy ezen a ponton repül. Én úgy éreztem, hogy végre beindult a sales. Megismerhetem a vezérigazgatót személyesen. Elmentünk oda, és elmondtam neki, hogy megértem, maximálisan igaza van, amit mond, nem kell kifizetnie, engedje meg, hogy mi ezt kijavítsunk. Nyilván ezt nem fogja visszautasítani senki, hiszen be van szorulva, tehát hogy más nem fogja tudni a mi kódunkat kijavítani. Megcsináltunk, csak hadd menjek még vissza. Visszamentem, kimondattam vele, hogy ő ezzel elégedett. Onnantól kezdve megjegyezte, hogy vannak ilyen sivás fiúk, akik így a weboldalhoz és az alkalmazáshoz csinálnak, és azok jó csinálják. Ha hibáznak, akkor bevallják, és mert nem bögdöstünk a szerződést, mert szerződésen keresztül tudtunk volna még kimászni belőle, tehát vagy kis pénzt kicsalni belőle. Innentől kezdve bármilyen projekt volt, akkor ott vannak azok a sivás gyerekek, nekik adjatok. Tehát óriási mértékben megnőtt az eladásunk. Úgyhogy ugye azt szokták mondani, hogy tehát az embereknek a többsége az a lehetőségben keresi a problémát, és én azt javaslom, hogy a problémámon keresétek meg a lehetőséget, az úgy jobban kifizetődő. Tehát, hogy inkább ez a... Tehát, hogy az agilis világban nem baj, ha van probléma, nem baj, ha van hiba. Így van, abszolút. Így van, és ez az a óriási váltás, amit a nagyvállalatok nem tudnak. Tehát az nagyvállalatokban tehát ha rátnak hibát, akkor azonnal jön a pofon. És mi annyira hozzászoktunk a pofonokhoz a nagyvállalatnál, mint az orosz feleség, hogy már ha nem pofoznak, akkor azt mondja, hogy nem szeretsz, vagy, tehát hogy nem értem, hogy mi a baj. És így ezt meg lehet szokni. Tehát ha tudom azt, hogy ő valójában ez nem nekem szól, hanem ez az ő természetes reakciója a hibára, akkor azt úgy veszem, hogy jó, akkor most van egy hibánk, és ezt így el tudom terelni, és erre a stábot is meg lehet tanítani. A nagyvállalat viszont egy idő után már ragaszkodik hozzánk, mert azt mondják, hogy ezekkel nyugodtan lehet úgy beszélni, hogy én megszoktam, és tehát nincs ellentámadás. Magyarul alkalmazkodunk. Ez nem azt jelenti, hogy megalázkodunk, az azt jelenti, hogy alkalmazkodunk. Kettő között óriási a különbség. Nagyon keményen kiállok, hogy a bármilyen megalázás vagy minket, vagy bármilyen csapattagot érinti, akkor nagyon kemény ellentámadásban van, de emiatt tisztelnek a másik oldalról.
Tehát kiverjük folyamatosan a balhét, hogy akármilyen nagy ügyfél, akkor is neki megyünk az OTP-be, vagy a Magyar Telekom, akkor is neki megyünk a túloldalon, és ez azóta tisztának, mert tudják, hogy ha nekik volt igazuk, akkor meg csendben maradtunk, tehát hogy ez nem bármivel szembe jöttünk, és ez működik. Tehát lehet, hogy rövid távon kevesebb lesz a projekt ilyen technikával, de hosszú távon sokkal több, és a lojalitás az nő. Ez hosszú sztori, tehát ez nem lehet csak így. Tehát a hagyományos projektmenedzs az olyan, mint az alkalmi kapcsolat, hogy így hát meg kell tanulnunk gyorsan eladni, gyorsan bevezetni, gyorsan bezsebelni a pénzt, és nap végén egy élménnyel távozni. Az agilis világ az inkább olyan, mint egy jó házasság, tehát hogy teljesen más szabályok, teljesen más helyzetértékelések vannak benne, és ez az, amit csak nagyon tudatosan lehet csinálni. Tehát az emberben annyira, még az egyetemen is ez lehet, az a gyorsan le kell szállítani valamit, pikpak meg kell oldani a problémát, tehát hogy ez a fajta gondolkodásmód, ez nagyon jellemzi ezt a társadalmat, és ezt kell átnevelni, vagy nagyon tudatosan át kell állni erre a működési modellre, mert kifizetődő, és ez az, amire vágynak igazából az ügyfelek. Tehát, hogy így, ő akárhogyan most meggondolja magát, meg így is, meg úgy is, meg úgy is, akkor is a cég ott álljon is, és azt nézze, hogy neki mi a jó. Tehát ti is csak akkor akartok fizetni, hogyha azt kapjátok meg, amit szeretnétek. És azért, ha belegondoltok, az elmúlt 15 évben nagyon sokszor volt, hogy akkor fizettünk, amikor nem volt más választásunk. Na ennek a világnak van vége, hogy azért kell fizetned, mert nincs más választás. Tehát vagy én vagyok a bank, vagy nem teszed be a bankba a pénzt. Tehát, hogy nem volt. Most pedig az van, hogy 60 bank van, na és akkor a 60 bank közül melyiket válasszam? Hát az, aki törődik velem. Kérdés még? Nyugodtan. Köszönöm szépen.